akkor start! Elnézést, hogy ilyen akadozva beszélek, de az előbb voltam. Elfogyott a levegő. A járművek amúgy egy amerikai gyártású Can-Am márkák. A gyártók megpróbálták a 4x4-es utility kvartnak a tulajdonságait egyben. Ezek a járművek úgymond 4x4-es versenyjárművek, a világon egyedi készítés, semmilyen gyártó nem gyárt ehhez hasonló. Általában ezek a felépítésű járművek nem négykerekesek. Kéthengeres motor van bennük, egy nagyon-nagyon eltalált motor, 800 köbcentisek és 72 lóerősek. Közben Nagyfelül azt mondja a hangszórókból, hogy illamerek, nádakerek, a motorosok jó emberek. És főleg ügyesek. Igen, hát senki ne számítson arra, hogy itt a világ 8. csodáját látja, de inkább az a lényeg és az a látvány benne, hogy egy 400 kilós jármű hogy lehet kézen tartani. Azt még ugyanúgy, ahogy Kundis Mihály kollégám említette, én is hozzátenném, hogy valójában a legveszélyesebb járművek a négykerekesek, ezek az úgynevezett faltok legyenek. És pont azért, mert mindenkinek a tudatában az van benne, hogy ez egy ilyen szuper valami, amik mindenhol elmennek, mindenre képesek. Ez úgy, ahogy itt látják önök is, ebben van igazság, de az a helyzet, hogy ezt a a lényege az, hogy az ember a testsúlyát kell használja. Tehát az a hozzá nem értő, esetleg tapasztalatlan ember, aki nem próbál, nem avalattal, hogy ez mindent kibír, majd és fel fog vele borulni. És annyival egészíteném ki Bajkó Laci szakértő kommentálását, hogy tényleg nagyon kérjük, hogy a gyerekeknek eszébe ne jusson, akinek van a családban hasonló félelmetes jármű, eszébe ne jusson ezeket a trükköket gyakorolni, mert akkor nagy baj lehet. Tehát ehhez nagyon nagy fegyelem, óriási önfegyelem, előkészítés, tudás szükség. Így van, Laci? Ez így van. Tehát én ajánlom mindenkinek, hogy próbálja ki. Egyre szaporodjon a motorosok, vadosok tábora, de mellegebben ajánlom, hogy ezt ne tegyék védőfelszerelés nélkül, és semmi színal nélkül. Tehát ilyen aprólékosontól kezdeni a vadozás, és nagyon sok tapasztalat van arra, hogy akik felültek a motorra, fél óra után úgy érzi, hogy uralja, mindig megbosszulja magától. Tehát hónapok, évek tapasztalata kell, és akkor egy teljesen biztonságos jármű. Ha megnézik, amikor közelebb jönnek a fiúk, hogy a védőfelszerelések, protektorok, meg mi sem. Hölgyeim és uraim, nagyjából szerintem egy nagy tapsal köszönjük.